Nagyon sokan írták levélben, hogy szeretnének találkozni a Neotonból Csepregi Évával. Hogy miért éppen Losonci Robi kívánságát teljesítjük, aki Tiszavasvárról érkezett, azt mondja el maga Robi. Nagyon kedvenc együttesem a Neoton Família, és nagyon szeretem az állatokat is, de azok közül is legjobban a kutyákat. Nagyon megtetszett nekem a Csepregi Éva kutyája, és szeretném megsétáltatni, és ő pedig az én macskámat. És hogy hívják ezt a macskát? Misunak. Tehát a Donka kutya és a Misu együtt fog sétálni, hogy ebből mi lesz, Robi, én nem tudom, de Csepregi Éva megígért, hogy idejön, és elhozza a kutyáját is. A kutya-macska barátság eredménye, hogy a macska úgy elfutott, hogy csak egy óra múlva találtuk meg. Még egy kérdésem van, akarsz egy ilyen kutyát? Hát szeretnék nagyon. És Misut szeretnél otthon tartani Donka mellett? Nekem régen már voltak cicáim, úgyhogy ez nem lenne idegen tőlem, de sajnos először Donkát kéne megkérdezni, hogy ő benne lenne egy ilyenbe. De én ígérem, hogy ha Donkának lesznek kiskutyái, akkor fogok neked szólni, és egyet szeretettel átadunk neked, jó? Köszönöm szépen. A Dunapart után a színpadon a Neoton Família.